Gyöngyösre 3 perc múlva a 11. Sziasztok! Koda reggel, Budapest keleti, Mecsek Intercity, irány Pécs, a fényszílivel, mindjárt, hogy megnézzük azt is. Az úti cél pedig Pécsvárad lesz. Igen. 15 évvel ezelőtt ment el az utolsó vonat Pécs és Pécsvárad között, és erre lesz egy megemlékezés a Pannonvasút szervezésébe. És még egy vonatpótló különbusz is lesz majd pécsi vasútállomáson, ami azért jó, mert csatlakozik ehhez a vonathoz, biztosan meg fog várni, mert a menetrendszer ide, még ha pontosan beírnénk a Pécsre a menetrendszerint, akkor is necces lenne eljutni Pécsváradra. Mert van kb. 5 perc átszállni, és Pécsen még a vasútállomásról a Padasztig is el kéne menni. Amire nagyon szűkösen elég 5 perc, főleg úgy, hogy nem tudod, hogy honnan indul a busz. De még azt is meg kell keresni. És előtt ott van a fényszíli. Lásul most ilyen unizálós utazás lesz, mert a prémium osztállyal fogok menni. Fizó után ezt még meg lehet magunknak engedni. Ugye az első osztály meg a prémium. És ott a kivilágított fényszíli. Jó, van még körülbelül 20 perc az indulásig, úgyhogy idő az van bőven. Városligetős vonat indul, 4-es Az IC Prémium. Ja, 15-ös? 16. Itt a helyem. 15-ös, meg 13-os, ez a kettő lényegében, de Régen utaztam már ezzel, de tényleg az ötti gombnyomással lehet mindent állítani, a fényt, a dőlésszögtől kezdve, és van konnektor. Ja. Nappal még nem láttam a fényszínét. Ez lesz a járgányunk? Ezek Pécsvárban. Vonatpótló kisbusz Pécsváradra. Ki is van írva az úti cél, Pécsvárad. És akkor itt van a járgányunk, amivel majd Pécsváradig fogunk menni. Pécs külváros, Hafbahnhof. És még a tekerősorompó megvan a jó, igen, az megvan még a tekerősorompó. Elosztóközpont. Ez hívja, a padasztot már elhagytuk, az a buszpályaútban volt a padaszt. Jó, az Gajdát csak úgy hívom, szakállas sorompónak hívja. Igen, mert ez az volt, igen, a szakállas volt. Az is. Ez itt meg a Kodály. És ott megy tovább. És ott a 64-es vörös tárcsa, Vágánytengerbe. Már betéve. És a következő Pécs gyárváros lesz? Pécs gyárváros. Az első önálló megálló. Igen. Az első önálló Hauptbahnhof. Na ott van a villanyos. Ja. Ott a villamos. Ott van a hely. Még plusz egy kitérő vágány, mivel hogy ez rakodó megállóhely volt, ahogy említettem. Az épületről annyit mondanék el, hogy ez egy nem kifejezetten hív szabványépület, ugyan abban a tekintetben sajátos, a 61-esen 3 darab olyan megálló is volt, ahol egyszerűen volt szolgálati lakás, ölthely, illetve váróterem, az alapépület. Szedényben is feketén volt még hasonló épület, illetve áll a mai napig hasonló épület. Szó volt már az eltömített átereszről is, ami picit hátrébb található, valóban az egykori panelházgyárnak az iparvágányai előtt között volt egy áteresz, ami eltömődött, emiatt az a rész rendkívül járhatatlan volt már 2-3 éve is, jelenleg is járhatatlan. Ugyanakkor az egykori panelházgyárnak a rakodó területén most például egy áruházlánc épül, egy bevásárló központ, és ez akár még föl is lendíthetné a vonatforgalmát, ha lenne. Ha visszafelé megyünk, akkor ugye külváros után a vonat párhuzamosan haladt a 65. számú Pécs
Villány, Magyarboly, Belimánisztír vasútvonallal. Ez elvileg egy nem villamosított fővonal, de ezt most ne vegyétek készpénznek, hogy jelenleg hivatalos státuszom mi. Én annól még úgy tudtam, meg úgy tanultam, hogy ez fővonal. Egy pár méteres, talán nincs egy kilométer, vagy egy picit több párhuzamosság után ketté válnak. A 64-es áthalad egy felüljárón a 65-ös felett. Ez az első pontja a vasútvonalnak, ami fizikailag is járhatatlaná tette a 64-es vasútvonalat, mert a felüljárót szöges dróttal és kerítésekkel elzárták, ugyanis ugye egészen Pécsbánya rendező állomásig villamosítva van a 65-ös vasútvonal, és a felső vezetéket előfordult, hogy megdobálták, emiatt került lezárásra. És onnantól kezdve pedig egy rövid ív, és itt vagyunk Gyárvároson. Szóval volt már valóban a Mohácsi úti vasúti átjáró volt, ez volt az első vasúti átjáró, amit kibontottak annak idején a Pécs-Pécsvárad, tehát a legkésőbb bezárt vonalszakaszon. Ez 2021 őszén szedték ki. És azóta az úgynevezett nyugati 64-es is el van zárva a vasúti hálózat többi részétől, igen. Előkerült a szolgálati mocska. Igen, egyébként vannak több cikk. Igen, az előbb már láttam már vagy négyet. Még hogy nincsen vonatforgalom, ott jön a Cirmi. Ott a Cirmos. V43 szia! Szevasz Pacsek, V43 Szerintem hasos is lehet. Ugyanis ez nem az eredeti Pécsújhegy. Az egy picit hátrébb volt a mai Szentborbála felüljáró alatt, és később helyezték át ide, amikor megépült az összeköttetés Pécsújhegy és Pécsbánya rendező állomások között. Közte volt ugye az Üszögi terpályaudvar, illetve a régi Pécsújhegyi hőerőműnek az erőműben. És ott a megállóhelyi tábla, amit látunk, ezért fuldosda az egész, igen. De még megvan a tábla. Photoshop-on ráírjuk. Hát meg azért a vágány se semmi, meg ezeket az elemeket is ahogy kiszedték. Ezek jó lennének Dombrádra az átjáróban, nem? Volt egy közvetlen összeköttető vágány Pécsújhegy, illetve az Üszögi terpályaudvar között, de erre azért volt szükség, hogy a vasasi szenet, amit kitermeltek, illetve Heténybányán vonatra raktak, azt közvetlenül el tudják juttatni a hőerőműbe. És ez egész sokáig üzemelt. Nagyjából a szénbányák bezárásával egy időben bontották ki a kitérőt. Ha visszamennénk, de most nem fogunk, mert kicsit csúszásban vagyunk, egyébként nincsen messze, akkor még megvannak a kiágazások a nyumaink, illetve még állnak a fedezőjelzőn is. És még itt vannak a vonóvezetéknek a tartói. Igen, tehát azért vannak ilyen. Például, hogy a vonóvezetékből még látszik, hogy itt bizony nincsenek messze a jelzők, meg maga a kiágazás se. Kiágazás egyébként vonóvezetékes fátókkal volt kezelve, de volt egy különálló helye neki. Ha pedig innen tovább megyünk, akkor néhány kilométer Pécs felső állomás, ahova sajnos nem fogunk tudni bemenni, mert már magánterület. De lassan megeszi a rozsda, és még ellenfényes is, de így. Picit később, másik után volt a vonalon, akkor még ki tudtunk menni, majdnem a Szentborbálatig. Nem? Nem, Beskivel jártuk be. Gyárvárostól Pécsváradig 4 éve. Az ott a legnetszesebb helyzet. Hát itt errefele nagyon nagy zsincsa van, ott nagyon nehéz átmenni. De most már egyébként lassan az egész 64-es ilyen. Tehát vannak már a mélyebb bevágásoknál olyan pontok, ahol nagyon nehéz átvágni. Főleg Pécsvárad után. Pár éve amúgy elindultam Bátorszékről, hogy bejárjam a vonalat, pont rám szakadt az ég. Ugye a 3-4 kilométert jutottam, hogy fölögő futórózsák voltak a pályán, meg stb. Mondom, visszafordulok. Visszajöttem Bátorszékre, rám is szakadt az ég. Mondom, jó, hogy még vissza is fordult. Nekem Bátorszéktől sikerült Palotabosokig elmenni, de azért küzdelmes volt egy-két helyen. Úgy is csináltam, akkor itt Pécsen vettem ki szállást is.
át-vissza. De hát ezért Pécsvárattól Palota-Bozsakibe járni, az 3 napba telt. Inkább visszafordulni. Ilyen. Azt nehéz átvágni. De volt, Nem, amikor... megláttam, hogy a felhők is, hogy hogyan gondolom, hogy eső lesz. Maga a kiágazás egyébként most eszembe jutott, mit akartam még mondani, nem akkor szűnt meg, amikor a szénbányák bezártak, mert ugye a Pécsújhegyi szénerőmű az korábban bezárt, amikor átadták a mai hőerőművet. Az épületei viszont... És az már gázfűtéses volt, és akkor nem kellett már szenet vinni. Szénfűtéses volt, azért is volt egészen 2004-ig meghagyva a Széchenyi-aknai bányavasú, mert a pécsi külfejtésben kifejtett szenet a szénvasúton keresztül szállították el a szénosztályozóhoz, ami ugye ott volt a teherpályaudvar területén, és onnan pedig futószalagon vitték el a hőerőműbe. De aztán átállt a hőerőmű gázra, aztán ma meg már ugye biomasszával működik, így már egyáltalán nem igényel vasúti szállítást. Az a következő lesz majd most. Ja, akkor Pécsvasas Havvanhof. Igen, de ez az elnevezés is ilyen viccinálisos, tudod, mert amúgy Vasas az ide nagyon messze van, ez konkrétan Somogy településnek Hát a akkor miért része. nem Somogy lett a neve? Az volt az eredeti. Tényleg? Igen, a számból vetted ki a szót. Ez az állomás eredetileg úgy épült, hogy a Somogy nevet viselte, és 3 vágányos volt. És Somogyról és Vasasról azt kell tudni, hogy nagyon-nagyon közel vannak egymáshoz. Tehát úgy képzeljétek el, hogy az az utca, ami a két település között van, és a határt szolgálja, az a neve, hogy Határ utca, az konkrétan az elválasztó vonal a két település között. Tehát kvázi 2 ikerfaluról van szó, amik szinte egyben nőttek. Ez a terület viszont konkrétan Somogyhoz tartozik. Viszont amikor az állomás megépült, akkor is Somogy nevet viselte, 3 vágányos volt. Az épületről látszik, hogy egy szép, MÁV, hév, negyedosztályú szabványépületről van szó. Egy idő után megkapta Vasas is ezt a nevet, onnantól az lett a neve, hogy Somogy-Vasas. Aztán valahogy Somogy elfelejtődött, és akkor lett Pécs-Vasas. Mert időközben ugye Somogyot is, Vasast is Pécshez csatolták, mint közigazgatásilag. Tehát egyik sem önálló település már. És így lett az állomás neve Pécs-Vasas, úgyhogy egyébként Vasas ide messze van. Nem nagyon, de Somogy közelebb van. Pár kilométerre. Pár kilométer, igen. Laza séta. Most az állomás egyébként 4 vágányos, erről majd az épület másik oldalán beszélek, hogy miért alakult így. Itt van. Itt volt a pénztár. És itt jár Steve. Ez így csókolom, Pécsváratra kérnék egy jegyet. Micsoda járulnak? Na, mi van itt? Tudom, elég csak éppen. Jó, hát akkor oda nem megyünk. Na itt járt izért, 2024 februárban G. Roland. Itt volt egy Roland, meg egy Rondi. Itt voltunk 2003, oké. És ez a cső, amiben a kábeleket viszik. Na itt volt a forgalmi iroda. És ott az a retro villanyóra, az a régi fekete Ganz. És ez volt a váróterem, ezek szerint. Így, amikor legelőször jártam, így meg volt az ember. Aha. Hoppá! És itt ez volt a szolgálati lakás, itt van egy fürdőkár. Aha, és itt van a szoba. Itt volt a kis szoba. Azért mondom. Itt vagyunk a vasútvonalon. Ez volt az átmenő vágány. Igen, ez a második. És itt van a Havvanhof. Pécs-Vasas. Pécs-Vasas. No, szóval, elmondtam ugyan, biztos emlékeztek is, de azért hadd kérdezzem meg, hány vágányt láttok? Egyet. Most leginkább egyet. Nektek hány van? 4. Köszönöm. Arra még van. Igen, arra van kérlek szépen 2 vágány. Ott még látszódik a sínszál. Ott van. És ott És a váltók azok hol voltak? hátrébb van. Hol van? Hát a híd után rögtön. Igen, És még ott is van egy vágány. az az első vágány. És itt volt a pedon. Nos,
Ez eredetileg egy gyönyörű szép, tipikus vidéki háromvágányos vasútállomás volt. Azonban az 1950-es évek végén történt egy jelentősebb beruházás, fejlesztés a vasútvonalon. Ekkor ugyanis születtek olyan tervek, hogy Hosszúhetényben is nyitnak egy külön bányát. Aminek a hatására megépült ugye a Hird-Hosszúhetény a Hird-Hosszúhetény iparvágány, bányavasút, illetve megerősítették a Pécs-Hird vonalszakaszt, aminek az eredménye ugye az lett, hogy egyrészt a felépítmény átépült és sokkal nehezebb gépek közlekedésére is alkalmassá vált, másrészt Pécs-Vasas és Pécs-Felső vasútállomásokat 3-ról 4 vágányosra bővítették, és a felvételi épületeket, hogyha megnézitek, kicsit átépítették, mindkét alapvetően negyedosztályú szabványépület kapott egy-egy kitoldást. Ez a fejlesztés egyébként onnan is látszik a leginkább, hogyha most elmennénk arra, akkor az első vágánynak a kitérője sokkal hamarabb csatlakozna vissza az átmenő fővágányba, mint a másik kettőjé. Tehát nem elég, hogy bővítették az állomásokat, hanem még jóval meg is hosszabbították. Ja, a tervforgalom. A tervforgalom, igen, hogy a szénvonatok tudjanak keresztezni, hogyha úgy adódik. Csak nem lett belőle sem. Heténben nem nyílt meg a bánya, viszont elkészült egy 1,5 kilométer hosszú kötélpálya, ami Vasasról szállította az újhetényi állomásra a szenet, és ott a vasasi szenet rakták vonatra, illetve ott ugye Heténben volt egy nagyobb tőzéptelep, ami szintén rakodott, tehát az a vágány használatban volt végül is, de ezt majd Hirden elmondom. Vasasra lenyit, hogy miért is ekkora, illetve Pécs-Felső is hasonló adottságokkal rendelkezik, 4 vágányos állomás, ugyanígy utólag meghosszabbítva, kibővítve, az épület és a vágányhálózat is hasonló lett volna, amit ott látunk, ha be tudnám menni, de nem tudunk sajnos, mert mint mondtam, magánterület már. No, megállóhely, mindig is megállóhely, ugyanakkor tervforgalom szempontjából mindig a legmeghatározóbb a nyugati 64-esnél. Valószínűleg már észrevettétek, hogy iparvágány vágánytengelyébe álltunk meg félig, hogyha megfordultok, akkor még látszik a váltója. Ez ide ment be hátra, ez egy betonüzem volt, legalábbis az életének a nagyobb részén, ugyanis eredetileg ez egy átrakó volt, képzeljétek el, egy kisvasútra, egy kőszállító kisvasútra, egy 760 mm-es nyomtávolságú kisvasútra, ami között az átrakó és kövestető között szállított, kövestetőn volt egy kőbánya, és ennek a kisvasútnak volt egy párja, ami onnan picit hátrébb abba az irányba a hirdi homokbányáktól szállított a komlói Kossuth szállítóaknáig. Ez is 760 mm-es kis vasút volt, ez volt a Komló Hird homokvasút. Ennek a célja elsődlegesen az volt, hogy a hirdi homokot elszállítsa Komlóra, hogy az ottani már nem használt vájatokat betömjék vele. Nem sokáig voltak egyébként üzembe, párhuzamosan meg pláne nem, nagyjából 10-10 évig üzemelt mindkét kisvasút. Viszont építési célokat szolgáltak ez alatt a rövid idő alatt, amíg léteztek, ugyanis a már korábban említett Hird-Heténybánya iparvágányt ennek a kisvasútnak a segítségével építették meg, mégpedig úgy, hogy építettek egy rövid kis szárnyvonalat a kisvasúttól az újon épülő vasútok a töltéséig, és annak a segítségével hordták az anyagokat, illetve építették a vasútok a töltését magát. Jelenleg ugye az épület a hirdi polgárőrségnek a székhelye, a peront magát járdának használják, ugyanis itt van a peronnak a tövében a helyi általános iskola, ez egy német nyelvű általános iskola egyébként, ez csak zárójeles megjegyzés. Ugyanakkor itt látjátok, nagyon jó helyen volt a megállóhely, az egyik legforgalmasabb volt a megmaradt nyugati 64-esen, egészen 2009. december 12-e éjszakáig. És itt van ezért a polgárőrség használja meg, akkor itt van az iskola is. Pálya is azért egész szépen néz ki, itt már növi be a gaz rendesen. És ez itt az iskola mellettünk. Itt van. Az iparvágánynak a kiágazása, hogy ez eredetileg egy vonóvezetékes állítású váltó volt egy ideig. Ennek az volt az oka,
hogy a hosszú hetényi kiágazást, illetve ezt a váltót, illetve azoknak nyilván a fedezőjelzőit egy különálló őrházból kezelték. Ugye már el is hangzott, hogy állomásként funkcionált, önálló forgalmi szolgáltatóval. Ez ma már nincsen meg, nagyon sokáig állt, aztán lebontották, a helyét tudjuk csak megnézni, és meg is fogjuk, miközben sétálunk a Heténbányai kiágazás felé. Az lesz majd a hídi tartózkodásunknak a vége, hogy hát nem sok maradt a hetényi iparvágányból, de a kiágazás, ami pont megvan, azt fogjuk mindjárt megnézni. Hát meg is van a csatorna a vonóvezetéknek. Igen, itt még látszik, itt is, meg ott Igen, is. a csigák is ott vannak, meg ott a csatorna is. Igen. Itt a vonóvezeték is összefutnak, itt volt egy váltóállító őrhely, onnan kezelték a kiágazásokat. Gondolom ott is jött le a bakter a légcső. Igen, hát az a járda azonnan az átjárótól vezet. Gondolom itt az őrhely miatt volt. És ezt mikor bonthatták el körülbelül? 2005-7 körül. Mintha az Andrisnak a 2007-es felvételén még meg lenne. Az nem tudom, hogy 2009-ben már meg volt, de akkor már biztosan nagyon be volt nőve. Ha meg is volt, akkor gondolom már használva se volt. Vannak fényképeim egyébként, hogy nézett ki, meg hogy belülről hány emeltyű volt, de azt majd a filmben látni fogjátok, arról most nem hoztam külön fényképet. Nézem, hogy a fákat is elég frissen vágták, őt látszik. Igen, ez frissítás. Amikor a film miatt Márk meg két színbarám kijöttünk fotózni, meg fölvenni a kiágazást, akkor itt azért küzdöttünk a növényzettel. Volt dzsungel, gondolom. Volt, egy picit jobban be volt nőve. Maga a nyugati 64-es 1000 rész amúgy még annyira nem csúnya, tényleg csak foltokban vannak olyan részek, ahol így rendesen küzdeni kell. De hogy ez akkor már szépen be volt nőve. Ez most így egész kultúrát ahhoz képest. A kitérő állapot volt a szabványállás, vagy nem, bocsánat, a hetén felé vezető. Volt eredetileg egy védőcsonka is, az már nincsen meg, felvételeken még nagyjából látszódik. Ha megfordultok, akkor látjátok azt a szép nagy passzújt az énekmerevedbe, az kérlek szépen, az a fedezője. Jaj, igen, az volt. Illetve nem tudom, hogy láttátok-e a váltót, mármint ami még megvan belőle, ez is vonóvezetékes kezelésű volt. 1961. január 11-én adták át ünnepélyesen a forgalomnak, 6,5 km hosszú volt, egy hatalmas földmunkákkal megépült vonalon van egyébként szó, tehát még műholdképen is rendkívül jól látszik, hogy amikor a vonal megfordult vissza Heténynek, az egy nagyon-nagyon mély és szép bevágás volt, ami még a mai napig megvan, de gyanítom, hogy járhatatlan. Márkal többször beszéltük amúgy, hogy el kéne menni majd egyszer bejárni. Dzsungeltúrázni, igen. És 2005. decemberében bontották el véglegesen, de egészen addig volt rajta forgalom. Elszórtan ugyan, mert ugye a bányák bezárása után, miután a Petőfiakna már nem hordott rá a vasútra, illetve hát nyilván a hetényi aknákból nem lett semmi, ez alatt azt értsétek meg, hogy kifúrtak 2 ikerraknát, de maga a bányőzem sosem nyílt meg. Már tehát szénszállítás abszolút nem volt a végén, egyedül a tüzép volt az, ami némi forgalmat generált, de... Az is faszállítással, vagy mivel? Igen, fát szállítottak a tüzépről, elszórtan ugyan, tehát így nem akarok butaságot mondani, 2-3 hónaponta volt egy fuvar. És akkor mondták azt, hogy Hetényben már nincs olyan vállalkozó, aki igényelhetné a vasúti szállítást, úgyhogy hivatalos márpontás volt. Egy felvétel van róla, meg elszórtam fényképek, Nagy Tamás készítette, próbáltam vele fölvenni a kapcsolatot, és sikerült is, de a felvételhez végül a fénybemutatóig nem jutottam hozzá. Ők úgy mentek végig a vonalon az utolsó alkalommal, hogy már bontották közben a pályát. Egy PVG-vel? Igen, tehát 2,5 kilométert tudtak menni a 6,5 kilométer hosszú pályából, mert Addigra már többit fel. Heténybányán már bontottak, igen. És ki is siklottak, mert a heldereket már előtte is leszették. Ja, igen. Ezt az meséltem. élesztések. Fényképek vannak róla, ez a filmben majd látszani fog, de a felvételhez sajnos nem jutottam meg hozzá egyelőre. Azért ezt szeretném egyszer megkapni, mert az nagy kincs. Mert amúgy Heténybányáról úgy kell tényleg előkotorni a dark webről a fényképeket, mert nem sok van. Index fórumon találni egy-kettőt, az őrhelyről, amit előrébb mutattunk, arról is ott találtam fényképeket. Magára a Heténybányáról elszórtam egy-kettőn így, amit így könnyebben megtalál az ember.
És így amikor volt rajta kiszolgálás, milyen járművekkel voltak? Így Dacia? Dacia elsősorban. Hírdig ugye elvileg kijöhetett nehezebb gép direkt Heténbánya miatt. De ott a Szergei meg ezek. Igen, tehát a korabeli újságcikkek még írják is, hogy az első szénvonatot Heténbányáról egy 424-es húzta. Igen, de hogy alapvetően az utolsó kiszolgálások itt már Daciával voltak. De az a szolgálat volt egyébként... De akkor még gondolom ezek a klasszik Daciák nem maradnak a klasszik Daciák, igen. Egy nagyon nyugis kis szolgálat volt egyébként az elmondások alapján. Ugyanaz a gép, ugyanaz a személyzet, ugyanabban az időszakban. Akkor a beosztott személyzet volt így lényegében. Igen, mondhatni, de ilyen kis nyugdíj előkészítő szolgálat volt Heténbánya. Mert ugye elvileg ugye, bár ezt nem mondtam el, valóban ebben hibáztam, a 64-esnek kemény 2 kilométerre még a mai napig használatban van, az a szakasz, ami párhuzamos a 65-ös vonallal Pécs külváros és Pécs állomás között. De a mai napig úgy van benne egyébként az írásbeli rendelkezésekben, hogy ilyenkor a 64-es számú vasúton jár be a vonat Pécs állomásra. Csó, megállunk Pécsvárad előtt. Eredetileg gyönyörű szép esőbeállóval. Arról a fényképem egyébként, azt meg is mutatom. Vagy nem, mert nem, azt végül nem tettem. Ja, hát akkor nem. Majd elképzeljük. Majd elképzeljük a fényképet. A fényben benne lesz. Mit mondhatnék még erről róla? Mikor megszűnt a vonal, akkor létesítettek egy megállót, de az a bekötő útnak a kereszteződésétől is 500 méter. Tehát abszolút nem túl kézenfekvő a vonal megszűnése óta, és így emiatt elsősorban csak autóval megközelíthető a túloljonnan. Legalábbis megnézem azt az embert, aki hajlandó buszra leszállni és kisétálni ide, azért, hogy fölödjön egyet. Jó, rajtad kívül. Valóban fénysorompó üzemelt itt eredetileg, most már András keresztes az átjáró, de ez legalább még hivatalosan is vasúti átjáró, tehát nincs lezárva. Ott volt a Vaspaktárnak a helye, Ott, az látszik, igen, ott van. Még Mór Attilának a felvétel, meg az útjának a felvétel látszik, hogy vasútbarátok oda tombra szaladnak föl. Pécs felső állomás, látjátok, ugyanúgy néz ki szinte, mint Vasas, csak a toldalék az a túloldalon van. Ugyanúgy 4 vágányos, illetve hosszú etény. Hosszú etényt ez még egy üzemeléskori fénykép róla, de hosszú etény az most már nagyon le van lakva. A legtöbb nyílászáró be van nem betörve, hanem le van fedve. OSB lappal, igen. Viszont föltörték az épületet, és több éven át laktak benne egy kedves, sajnos kirúgott vasutas házaspár, lakott benne illegálisan, viszont nemrég kilakoltatták őket, mert az épület életveszélyes és omlásveszélyessé vált. Pécsvers ugye pedig egy fatelepnek a területe jelenleg, és fölült, hát valamennyire megcsinálták az épületet is szerencsére, de az állagmegóvás, igen, hogy lakjanak benne, legalábbis lehessen lakni benne. Miért nem színesben nyomtattak ki? Mert nincs színes nyomtató. Pécsvárad Hauptbahnhof. Itt megérkeztünk. És itt pedig egy boci pullman. Lágerjár, utazóvagon kiállítás. És akkor a vagon belseje. Talán utoljára 15 éve, 2009 decemberében átépült ennyi embert ezen az állomáson. Ugye az akkori vezetés 24 vasútvonalon vagy 800 km. Vasúton szüntette meg a személyszállítást, többek között ugye itt a 64-es Pécs-Pécsvárad Vártaszék vasútvonal, ami a Dél-Dunántúl és az Alföldet kötötte össze. Ugye a Pécsvárad utolsó még működő sikerült 2009-ben bezárni. Ugye ezzel akkor egyébként spórolni szerettek volna. Mi mással spórolnának, ugye, mint a vasútnak a bezárásával. 2010-ben azonban 2 ütemben újra indították 210 km-en a személyszállítást.
ugye viszont sajnos ez a vasútvonal ez nem került bele. Tehát hiába voltak és vannak tervek egyébként, hogy ezt hogyan is lehetne hasznosítani. Voltak ilyen tramtrain jellegű tervek még Pécs városában, az önkormányzaton, de nyilván ugye sajnos ebből nem lett semmi. Ez a vonal egyébként az a csodálatos vonal, méltán sok vasútbarát, vasútrajongó kedvencem, de gyönyörű a vonalvezetése és tényleg utánozhatatlan a hangulata. 2023 még egy csendesebb időszak következett így a magyar vasúti életben, ha lehet így fogalmazni. Egészen tavalyig ugye, amikor is a frissen tervezett építési és közlekedési miniszter Lázár János újabb 10 vasúti mellékvonalat zárt be, közlekedési módváltás cím szól, de hát tudjuk, hogy ez mit jelent sajnos. De hogy mi is változott ebben az elmúlt 10x évben? Felnőtt egy olyan generáció, a mi generációnk, akik látják igazából a vasútnak a valódi értékét, az, hogy a vasút mennyire elengedhetetlen akár a mobilitás, akár a turizmus, akár a környezetvédelmet tekintve. Ennek okán a tavaly bezárt 10 mellékvonal esetében több olyan vonal is van, ahol küzdünk azért, hogy ne kerülhessen ki a vöröstáv, csak legyen újra menetrend szerinti személyvonati forgalom a vonalakon. Esetleg legyenek funkciójuk megfelelően, de talán egy kicsit másképpen, akár hajtánypályaként hasznosítva. Hát ezeket így felsorolás szintjén én megemlítem ezeket a vonalakat, hogy hol van aktív civil ellenállás. Ilyen a 47-es Dombóvár-Komló, 78B Balassagyarmat-Ipolytormóc, a 125B Mezőhetes Battonya, illetve a 146B Lakitelek Unszentmárton. Szeretném kiemelni a 64-es számú Pécs-Pécsvárat Bátorségi vonal kapcsán, hogy ennyi lelkes magánszemélyi civil szervezet, vagy a kisebbségi önkormányzat munkáját, hogy mennyire fontos is nekik ez a vonal. Vagy akkor még említsük meg a Palotai Vasúti Múzeumot, hogy ami az országban egyedülállóan működik, és tényleg nagyon messziről is nagyon sokan elmennek, hogy megnézik azt a csodát, amit a végköltség igazából a semmiből csináltak. És akkor itt ráadásul szeretném megköszönni mindenkinek, aki eljött, segített a szervezésben, és hogy emlékezzünk meg együtt erre a szomorú évfordulóra. Gászkidőz Bernadett vagyok, a Pécsvári Német Nemzetiségi Önkormányzatnak az elnöke, és én születtem, hoztak haza, úgyhogy nekem ez még mindig az otthonom, akkor is, hogyha már jó sok éve eltelt azóta. És nagyon örülök, hogy be kell mutatkozni, hogy nem csak pécsvárediek vannak itt jelen, én abban bízom, hogy ennek az lesz a következménye, hogy ez a fajta emlegetett civil kurázsi, ez itt is sikereket fog elérni, és hogy minél többen lesznek nem csak helyből, akik szeretnék, hogy ez az épület abban a régi pompájában várja az ide látogatókat, és hogy történjen valami, ne csak az épületben, hanem a síneken is. A Német Nemzetiségi Önkormányzatnak ez egy nagyon fontos projektje, feladata, de azt is be kellett látnunk itt a képviselőtársakkal, hosszas beszélgetések, meg az elmúlt 3 évnek a tapasztalat alapján, hogy bizony egy kicsit túlnő rajtunk. Tehát ha nincsenek önök, nem vagytok ti, nincs mögöttünk egyfajta civil támogatás, nincs a Pannonvasút Egyesület, és nincs mögötte egyfajta kormányzati szándék is, hogy ez itt valóban létrejöjjön, akkor valószínűleg nem leszünk túl sikeresek, és nem leszünk hosszú távon itt jelen. De nyilván nem ez a cél. Az a cél, hogy itt egy úgynevezett emlékezetthelyet hozzunk létre, a szónak a legszélesebb értelmében, ami különböző korszakokra, különböző történésekre képes visszavezetni, visszagondoltatni az embereket, és azoknak az itt dolgozó, akár áldozatként, akár résztvevőként megjelenő embereknek egy emléket állítani, akiknek a sorsa valamilyen módon az itteni eseményekkel összefüggésben markáns fordulatot vett, alapvetően a legtöbbször rossz irányba, de hát volt ennek a vasútnak sokáig egy összekötő szerepe. Az imént itt a beszélgetések során hallottam, hogy bizony a nagyszülőkhöz Erdős Mecskéről úgy jártak, itt az egyik pécsváradi néni mesélt, hogy eljöttek ideig vonattal, aztán innen busszal, és hogy ez egy napos program volt akkor. De a vasút lehetővé tette, hogy meglátogassák a nagyszülőket. És aztán jön az a korszak, amikor a vasút az elkezd szétválasztani, mert embereket különböző indokokkal vagonba pakoltak és vittek ismeretlen sorsok felé. És mindig el szoktam mondani, hogy azért fontos erről beszélni, hogy ez ne történjen meg, de hát látjuk, hogy folyamatosan megtörténik most is van ilyen, ettől függetlenül nekünk az a feladatunk, hogy ezzel ellen minden módon tiltakozzunk, hogy vallási, anyanyelvi,
világnézeti, nemzetiségi alapon ne tegyünk különbséget az emberek között. És ennek szeretne ez a hely emléket állítani, azzal együtt, hogy őrizné a vasútállomás funkciót. 1911-ben indult el itt a vasúti közlekedés. Ez már egy történelmi korszak, és hát én szeretném újra látni a gyönyörű pirosra festett padokat, a sok virágot, a sok beszélgető embert, akik mindenféle nyelvjárásban, mindenféle történeteket meséltek. Szeretném, ha itt még vonatok közlekednének, vagy ha azok nem, akkor legalább hajtányok mennének itt. Úgyhogy ez a jövőkép, és nagyon örülnék, hogyha ebben önök is, ti is a segítségünkre lennétek, ötletekkel, javaslatokkal, lobby munkával, és hát adott esetben akár kétkezi munkával is. Köszönöm szépen, hogy ma ilyen szépen összegyűlhetünk. Egyébként 15 év alatt egyszer volt már, amikor ennyien itt voltunk, amikor ez a vagon ide megérkezett, és akkor egy kicsit itt ezt a jövőképet elkezdtük közösen rajzolgatni, akkor egyszer már álltunk itt ennyien, hát remélem, hogy ez csak a nyitány volt, és ez csak fokozódni fog. Úgyhogy köszönjük szépen a lehetőséget, az együttműködést, a megkeresést erre a mai napra, mert az ötlet a Pannon Vasút Egyesülettől származik, és mi nagyon boldogan álltunk be emellé a kezdeményezés mellé. És akkor Koszorú kerül oda, ahol egyszer már volt Koszorú. Akkor először a Pannon Vasút Egyesület. Hova teszed? Ő csengő. Benni, gyere, te magasabban. Miért nem odáig? Kiki vagyok. Hát nem érik föl. Oda. Oda. Azt még én is vettem volna. Hát én azt hittem, hogy ide lehetne, nem? Ide. És akkor rászorít. És az utolsó mesek Intercity, fényszílivel. Hát igazából véletlenek közjátéka lesz, hogy ezt elértük, de hát örüljünk neki. Igazából 2 órával korábbi vonattal kellett volna, hogy menjek, csak a sikeresen lekéstük, úgyhogy most ezzel megyünk, és így viszont akkor a fényszíli fog minket visszafele is vinni. Idefele is ezt hozott, és visszafele is ezt fog vinni. Úgyhogy akkor ez a kis Pécsfeladi megemlékezés, hogy 15 éve bezárt 64-es vonal, akkor ez ennyi lett volna, és akkor mondom, köszönöm mindenkinek a figyelmet, és akkor iratkozzatok fel a csatornára, a támogatási lehetőséget oda lehet megtaláljátok, és a következő videóban találkozunk. Sziasztok!